Hát egy óriási mérkőzést játszottatok, az első fél időben vezettünk, aztán úgy tűnt, hogy a második fél idő úgy alakult, hogy a bosnyákok szerették volna. Mi döntött az ő javukra? Hát úgy gondolom, hogy mindent megtettünk a mérkőzésen azért, hogy nyerhessünk. Tényleg az első fél időben kontrollálni tudtuk a mérkőzést, és abszolút partiban voltunk, sőt vezettünk is a bosnyákok ellen. Második fél időben is próbáltunk megtenni mindent. Volt egy pár pontatlan támadásunk, illetve sok támadó lepattanót engedtünk az ellenfélnek. Tudtuk, hogy egy nagyon erős csapat lesz ez a bosnyák. Úgy gondolom, hogy jól felkészültünk belőlük, és szerintem mindent kiadtunk magunkból. Értem. 85 pontot dobtunk, ilyennel általában egy magyar válogatott nyerni szokott. Igen, elég sok pontot dobtunk. A védekezést kellett volna egy kicsit jobban összehúznunk. Ez úgy gondolom, hogy sokszor sikerült is, de valahogy mégis betaláltak a bosnyákok. Sajnálom ezeket a kétes ítéleteket is, amit a bírók odaítéltek nekik. Tényleg olyan támadófaltokat fújtak ellenünk, ami tehát gyakorlatilag szerintem nem is voltak támadófaltok. Mindegy, mi tiszta lelkiismerettel jöttünk le a pályára, mert mindent megtettünk. Értem, hogy ez egy nagyon fontos mérkőzés volt. Fejben fel kell készülni a következő, talán még nehezebb mérkőzésekre. Mit hoz a holnap? Van egy szűnnap most, mit fogtok csinálni, és mi a terv a továbbiakra? Nyilván most elsősorban a regenerálódáson lesz a hangsúly, és videózunk a szlovénok ellen, úgyhogy tehát a szlovénokból fogunk videózni, és hát igazából úgy gondolom, hogy minket nem törnek meg a vereségek, hiszen tényleg, ha mindent kiadunk magunkból, akkor gyakorlatilag nincs miért szégyenkeznünk. Úgyhogy a következő mérkőzésekre is abszolút 100%-os erőállapotba és mentalitásra fogunk kimenni a pályára.